pedofil törvény melegellenes módosításai számos területen bizonytalanságot okoznak. Nem lehet tudni például, hogy mi lesz azokkal a kulturális tartalmakkal, amelyekben megjelenik például egy meleg pár is. Ennek részleteit próbáltuk megtudni a kormány tagjaitól. Tudna mondani olyan sorozatot, filmet vagy videót, amit nem lenne szabad megnéznie kiskorúaknak a homoszexuális tartalma miatt, de eddig mondjuk megnézhették? Nézd, nagyon ritkán van alkalmam tévét nézni sajnos a gyerekekkel, úgyhogy majd igyekszem ezeket felderíteni. Hogy én most egy sorozatot effektíve nem fogok önnek mondani, több ok miatt, például azért, hogy ne pereljenek be. De például ez egy... De akkor tudna mondani. Persze, hogy tudnék. De nem akarom magamat kitenni annak, hogy utána elkezdenek perelni, például a önök érdekszférájába tartozó elvtársai. Könyveket olvasok általában. Ezek között szerepelnek képregények is. Ott nem találkoztam ilyen tartalommal. De hogy ugye a törvényben, amit ön is megszavazott, ott az szerepel, hogy az ilyen tartalmaktól kell védeni a kiskorúakat. Szerintem a törvény az rendben van, gyakorlat majd megmutatja, hogy hogyan működik. Mondom, én a könyveimben, olvasmányomban nem találkoztam ilyennel. Én, mint szülő, vérlázítónak tartom, hogy akármilyen transzvesztita, ilyen-olyan, amilyen beállítottságú ember, akármilyen, oda menjen, és az én gyerekemnek elkezdjen magyarázni olyan szexuális tartalmakat a kisgyerekemnek, amit én nem akarok, hogy ő halljon. Ezzel a törvénnyel kapcsolatban van most egy ilyen nemzetközi purparlé, szerintem itt a közéleti nyári szünetet megelőzően, de alapvetően azt tudom mondani, hogy nem olvasták el ezek az emberek a törvényt, a jogszabályt, csak szalagcímekből tájékozódtak. Meglátjuk, még egyszer mondom, hogy a gyakorlatban hogyan fog működni. De mondjuk Ursula von der Leyen sem olvasta el ön szerint a törvényt? Tehát az Európai Bizottság elnöke egy újságcikk címéből tájékozódott? Az Európai Bizottság elnöke hogy a rákból olvasta volna ezt a törvényt? Ezt biztos vagyok benne, hogy nem olvasta. Nem magyarul, hanem még lefordították neki. Tudja, hogy nem olvasta el. Vannak tanácsadók, akik rossz tanácsot adtak neki. Az iskolában, óvodában meg kell védeni attól, hogy olyan szexuális impulzusok érjék, amire a gyerek nem felkészült, és amivel én, mint szülő nem értek egyet. A napokban Kardos József Fidesz alapító arról beszélt a Partizánnak, hogy szerinte több rejtőzködő homoszexuális tagja is van a kormányzatnak. Mi arra voltunk kíváncsiak, hogy maradhatna-e aktív politikus a Fidesz-KDNP-ben valaki, ha felvállalná nyíltan a homoszexualitását. El tudja képzelni, hogy lesz valaha Magyarországon nyíltan homoszexuális kormánytag? Miért ne lehetne? Bármikor lehet. Ez egy 21. század, ez egy szabad ország. Ugye ezt a miniszterelnök úr is elmondta, hogy számunkra az egyén szabadsága az kincs. Az egy olyan szimbólum a rendszerváltoztatásnak is. Ugye mi a nyugati országokkal ellentétben ezért megküzdöttünk. A mai kormányban vannak ilyen ikonok, akik ezért a szabadságért küzdöttek. Lehet mondjuk a Fidesz-KDNP kormánynak nyíltan a melegségét felvállaló tagja? Nézd, én nem lelkesednék érte, de nem tartom kizáróknak. Maradhatna a politikában, és maradhatna azon a politikai közösségében, hogyha valaki ezt önmagától felvállalna, és ugyanúgy akarna nyíltan meleg kapcsolatban élni, mint ahogy sokan mások meg heteroszexuális kapcsolatban élnek nyíltan. Én nem lelkesednék érte, de a bóvó nem tartom kizártnak. Miért nem lelkesedni érte egyébként? Ez mégis csak, hogyha ezt mondja, akkor ez olyan, mint hogyha azért ez egy ilyen alacsonyabb szintű dologra tenni. Azért, mert egy keresztény pártnak vagyok az elnöke. És a keresztény tanítás az a természet rendjére épül, és a kinyilatkoztatásra. A kinyilatkoztatás pedig feketén-fehéren nagyon világosan mondja, hogy a megvalósult homoszexualitás bűn. Úgy emlékszem, hogy amikor én beléptem a pártba, akkor ilyen típusú kérdés nem volt. Tehát nem volt ilyen érdeklődés. Lehetne, vagy sem? Tehát, hogy valaki fel akarná vállalni mondjuk a homoszexualitását, mint ahogy mások mondjuk a heteroszexualitásokat felvállalják, akkor azt megtehetné? Hát szerintem biztosan, hát nem volt ilyen tiltás. Ha valaki mondjuk az azonos nemű párját akarná vinni szintén politikai rendezvényekre, akkor azt megtehetnie? Azt látjuk Európában, hogy ilyenekre ugye sor kerül, ott különböző más országok miniszterelnökei részéről. Magyarországon ilyenre nem volt, például nem is tudom, hogy ez a kérdés egyáltalán most aktuális lenne, úgyhogy szerintem ezzel nem is kell foglalkozunk, mert ilyen kérdés nem is aktuális. Kormány tagjait egyrészt a miniszterelnök választja ki, és én úgy láttam, hogy az ő kiválasztási szempontjait az határozza meg, hogy ki milyen munkát végez. Lehetne a Fideszben, maradhatna valaki aktív politikus, hogyha felvállalná mondjuk a homoszexualitását, tehát hogy mondjuk egy politikai rendezvényre, mint ahogy más elviszi a feleségét, ő mondjuk elvinni az azonos nemű párját? A Fideszben nem szoktunk egymással arról beszélgetni, ki mit csinál a hálószobájában. Megvalósult homoszexualitás hasonlóan súlyos bűn, mint mondjuk a bigámia, vagy a házasságtörés. Ha valakinek elhajlama van, akkor annak el kell folytania magában?
ez az ő dolga. Minden esetre egy bűnös életállapotot nem lehet megvalósítani. A Fidesz-KDNP-s politikus, hogyha azonos nemű kapcsolatban élne, akkor elvihetné a párját egy politikai rendezvényre, vagy sem? Ilyen kérdés nincsen, úgyhogy ezzel a kérdéssel nem is kell foglalkozni. Az ember szabad akaratú lény, elkövethet bűnöket, nyilván ennek nem büntetőjogi szankciója van, hanem a jóisten előtt kell majd elszámolni. Ebből kifolyólag mondom azt, hogy hasonlóan nem lelkesednék érte, de tudomásul venném, ha volna homoszexuális kormánytag, vagy például olyan, aki bigámiába él. Nem helyes, mert objektíve bűn. De ettől még lehet. Ha tetszett ez a videó és néznél még ilyeneket, akkor iratkozz fel a Telex csatornájára.